Szakmát keresel, szakképző vagy technikum. Jó, helyen jársz. Van a városban egy iskola, INCD a neve. Akár 110 okot mondhatok, hogy miért ide gyere. A Szakmafest utcájában bemutatjuk, mit kínálunk. Jól figyelj, mert sok szakma van nálunk. Informatika, logisztika vagy sportedző van technikumban. Választhatod ezt most nyomban. Tetár, szakképző a képzőhelyen, ahol a gyakorlatot teljesíted. Szakmáink vízes, gázos, gépész, hegesztő, forgácsoló, kasznis és fényező, kőműves, ács, burkoló vagy festő. Elmélet és gyakorlat, sorra kitölti a napokat, a sikeres vizsga csalogat. Ezt a sikert elérjük majd veled is, márton napig se feled, hasznos az itt tanult ismeret. Itt 7 ágazat, szakmái várnak, de hagyj időt a kikapcsolódásnak. Vár az INCD, gyere ide tanulni. Érd el diák éveid legfőbb célját, szerez itt egy jó szakmát. Várnak a felújított tantermek, a számítógépek és szakmai gépek modernek. Az új asztalok, székek a kényelmedért jöttek, az órákon a gondoknak ezzel lőttek. Telefonot tedd be a szekrénybe, és lépj be a Honvéd kadét szakkörbe. Hupi bácsi megmutatja, ez a 3D és robotika. Ibi néni könyvtára vár, a diák ide olvasni és pihenni jár. Díszteremben rendezvények, megemlékezések, ünnepek. Sok a program, de ne hagyj ki, ezen emlékek biztosan meg fognak maradni. Verébavató, szalagavató diáknak kultúra napja. Nyelvi és szakmai versenyek sorban várnak. Legyél büszke tagja az INCD iskolának. Ha távol laknál az iskolától, ne légy gond van, hiszen 6 emeletnyi szoba vár a kollégiumban. Vár az INCD, gyere ide tanulni. Érd el diák éveid legfőbb célját, szerez egy jó szakmát. Ha nem vagy lusta, vár az INCD udvara. Itt vezesd a labdát, úgy mint Totti. Strandröp labdapályát most se hagyd ki. Fitness és wellness a trendi módi. A sportban elér sikert kár kihagyni. Király a pingpong, a kosárlabda. Mutasd meg az erőt a kondiparkba. Légy az iskola bajnoka, büszkeségünk mi Patricia. Vár az INCD, gyere ide tanulni. Érd el diák éveid legfőbb célját, szerez itt egy jó szakmát. Ne feledd, vár az INCD, gyere ide tanulni. Érd el diák éveid legfőbb célját, szerez itt egy jó szakmát. Gyere, vár az INCD, ezt nem érdemes kihagyni.